Udvarhelyi Tessa vagyok, a Pikót polgármesternek kampányfőnöke. Az a civil közösség, ami most tulajdonképpen a gerincét alkotta ennek a kampánynak, ez a között civil társaságból indult egy pár évvel ezelőtt, akik helyi aktív állampolgárok voltak, akik szerettek volna valamit Józsefvárosért tenni. Ők voltak azok, akik kitalálták, hogy a Bolba Márta induljon egy időközi képviselőválasztáson, mert a Bolba Márta ennek a csoportnak volt a tagja, és akkor ők felkértek engem 2017-ben, hogy legyek annak a kampánynak a kampányfőnöke. Életemben nem csináltam ilyet. Arra nagyon jó volt, hogy ez a civil közösség és én is egy kicsit beleszagoltunk abba, hogy kell választási kampányt csinálni, meg mi az, ami hiányzott, mi az, amiben jók voltunk. Ebből egyébként aztán született egy kis okos is, amit kiadtunk nagyon sok 100 példányban, és nagyon sok civil kampány azt gondolom, hogy használja ezt a mai napig is, szóval, hogy ez egy ilyen közös tanulási forrás. És azutáni évben, 2018-ban következett a Győri Péter kampány, ami egy időközi polgármesterválasztás volt, amiben én nem vettem részt, de azok, akik korábban a közödöt csinálták, és aztán a C8-at, és még egy nagyobb kör, ők már abban is részt vettek, és ugye abban az volt az érdekes, hogy azért az egy léptékugrás volt, tehát hogy nem egy kicsi negyednek egy képviselőjéről, hanem az egész kerület polgármesteréről volt szó. Először kellett együttműködni a C8-nak, tehát egy civil szervezetnek az ellenzéki pártokkal, egy ilyen választási kampányban, amiből ők nagyon sokat tanultak, egyébként elég rossz tapasztalataik voltak, és azt hiszem kölcsönösen elég rossz tapasztalataik voltak a pártoknak, meg a civileknek egymással kapcsolatban, nem voltak boldogok az egymástól való munkában, de megcsinálták, végigcsinálták. Nem volt nagyon csúfos az eredmény, de azért nem nyertek. És aztán ebből nőtt ki a Pikó Andrásnak a jelöltsége, ahol meg már viszont összejött a C8-nak a nagyon sok felhalmozott pozitív és negatív tapasztalata a kampányolással kapcsolatban, az, hogy én a Márta kampány óta tulajdonképpen folyamatosan képeztem magam abban, hogy hogyan lehet alulról szerveződő választási kampányokat szervezni, jártam konferenciákra, elmentem Barcelonába, ahol ugye egy nagyon hasonló kampány nyert. Készültem arra, hogy ez egyszer majd el fog jönni, és az ellenzéki pártok is azt gondolom, hogy kicsit jobban föl voltak arra készülve, hogy mit jelent civilekkel együtt dolgozni, meg egymással együtt dolgozni, és akkor ez állt össze így ebben a Pikó kampányban. Tehát, hogy én nem akarok nagyképűnek hangzani, de én amikor elkezdtem a Márta kampányt, akkor én tudtam, hogy ezt azért kezdjük el, hogy egyszer majd nyerjünk. Tehát, hogy én azt tudtam, hogy ez egy sok lépéses folyamat lesz, és hogy nem először fogunk nyerni, hanem sokatszorra fogunk nyerni, viszont hogyha nem kezdjük el megtanulni, megcsinálni, akkor sose fogunk odáig eljutni. Tehát mostani győzelem sokkal inkább meglep, mint az, hogy a korábbi kampányok sikertelenek voltak. Az teljesen természetes, hogy sikertelenek voltak, tanulnunk kellett. Nem csináltuk jól. Volt, amit jól csináltunk, és volt, amit nem csináltunk jól. Úgy nagyon fontos elmondani, hogy azért nem mindegy a jelölt. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy a 3 jelölt közül Pikó András a legjobb jelölt. Tehát, hogy a legjobban alkalmas arra, hogy egy politikai kampányt képviseljen és végigvigyen. Ez a kampány ez azért nagyon-nagyon nagy részben a város mindenkié sikere. Tehát, hogyha én nem veszek részt a város mindenkiében, és nem tanuljuk közösen 10 évig azt, hogy kell fölépíteni alulról, vérverejtékkel, nulla pénzből önkéntesen egy hatásos, eredményes és ütőképes csapatot, akkor ez a kampány ez sose lett volna sikeres. A város mindenkiből én azt gondolom, hogy a módszertant, meg a kemény munkát hoztam, meg az önkéntességbe vetett hitet, meg ennek az egésznek a módszertanát, és a barcelonai kampányból pedig azt a fajta ilyen eltökéltséget, meg motivációt, hogy azok is győzhetnek, akiket a legtöbben lúzereknek tartanak, meg kisebbségnek. Tehát, hogy az fontos volt, hogy egy biztos anyagi alapunk legyen, és ami még nekem fontos volt, hogy semmilyen módon ne függjünk pártoktól, vagy bármilyen más szervezetektől, tehát, hogy legyen meg a saját anyagi keretünk arra, hogy ezt a kampányt meg tudjuk szervezni, és mi dönthessünk arról, hogy mire akarjuk költeni. Profi kommunikátorok, profi politikai szakértők és profi politikai stratégák segítettek nekünk. Vannak célszámok, hova kell eljutni, hány emberrel kell találkozni, hány embert kell bevonni, hány eseménynek kell megtörténnie, tehát hogy ezek mind ilyen nagyon konkrét, mérhető dolgok, amiket teljesíteni kell ahhoz, hogy ez sikerüljön. Nyilván a kommunikációjában figyeltünk arra, hogy ne egyféle csoporthoz beszéljen, hanem sokféle csoporthoz, és meghatároztuk, hogy melyek azok a csoportok, és melyek azok az értékek, de hogy András mindig önazonos tudott maradni, és ami neki fontos volt, azt mindig el tudta mondani, és soha nem volt abból a szempontból megmanipulálva, hogy erről ne beszélj, mert akkor el fogjuk veszíteni a szavazatokat. Tehát, hogyha neki valami fontos, akkor arról beszélt.
És egyébként nyilván ebben a kampányban pont ez az erkölcsi tartás volt az, ami megkérdőjeleződött a Fidesz részéről ebben az adatkezelési botránnyal kapcsolatban, és nyilván ezért fájt is ez ennyire, mert nekem az nagyon fontos, hogy egy kampány a lehető legetikusabb legyen. Az engem nagyon felborított, vagy így nagyon megijesztett, hogy az hogy lehetséges, hogy egy ilyen számomra fontos tulajdonságomat így meg lehet kérdőjelezni. Én azt láttam, hogy a kampánycsapatot rettenetesen inspirálta az, hogy megtámadtak minket, mert hogy nagyon-nagyon felháborodtak azon, hogy hazugságokkal vádolnak minket, vagy hamisan vádolnak minket, és én azt láttam, hogy nagyon durván vérszemet kaptak, és 100-szor többet dolgoztak, és egyébként nagyon sok új önkéntes csatlakozott hozzánk ezután. Tehát, hogy a Fidesznek az volt a célja, hogy elijessze tőlünk az embereket, ez pont az ellenkezőképpen sült el, mert iszonyú sokan jelentkeztek, hogy na most aztán jövök. Tehát most van az, hogy a testemmel fogom megvédeni ezt a kampányt. Az András az szuperul viselte, vagy hogy mondjam, tehát hogy így szuperul csinálta, ő 100%-osan meg volt győződve az igazunkról, és arról, hogy itt ez most egy lehetőség arra, hogy eljuttassuk az üzenetünket az emberekhez. Szerintem ez a Fidesznek minden szempontból egy borzalmasan siralmas húzása volt igazándiból. Ami a központi eleme a kampánynak, az a közvetlen elérés volt. Tehát, hogy mivel mi lényegében nem tudtunk megjelenni a helyi újságban, lényegében nem tudtak lenni óriás plakátok, ezért kizárólag az emberekkel való közvetlen kapcsolat tudott működni, és akkor ilyen innováció volt például a C8-nak a városi sétái, amiből összesen azt hiszem 12-t csináltunk, tehát minden negyedbe elmentünk sétálni. Ezek 2-3 órás séták, ahol szakértők, politikusok és helyi lakosok egymással beszélgetnek a Józsefváros különböző negyedeiben, a különböző helyszíneken arról, hogy mi működik jól, mi működik rosszul, mire büszkék, mit szeretnek, mi az, amit meg akarnak változtatni. A kopogtatást azt nagyon-nagyon komolyan vettük, tehát hogy tényleg én egy idő után már így korbáccsal ütöttem az embereket, hogy még mindig nem kopogtatunk eleget, még mindig nem mentünk el elég házba, még mindig nem kopogtattunk elég ajtón, újra és újra és újra vissza kell menni, és az nagyon fontos, hogy ezt az András is csinálta, tehát hogy az Andrásnak egy nagyon szigorú menetrendje volt, amiben x órát mindig le kellett kopogtatnia, és amit nem kopogtatott, a standolással kellett töltenie. És ezen kívül volt még a sok száz önkéntes, aki ebben dolgozott. A becsléseink szerint ilyen 15-20 ezer emberrel kerültünk közvetlen kapcsolatba, az önkéntesek, az András, a kopogtatás, a standoláson keresztül, és nyilván ennél sokkal-sokkal többel a Facebookon keresztül, a szavazás napján is elmentünk kopogtatni, amikor láttuk a részvételi arányokat, akkor kijelöltük azokat a szavazóköröket és azokat a választókörzeteket, ahol úgy éreztük, hogy ott még van potenciál, ott nekünk még vannak szavazóink, és ők egyszerűen, hogy ők ránk akarnak szavazni, nem mentek még el szavazni, mert lehet, hogy nem tartják. Tehát azt gondolják, hogy az egy szavazat az nem számít, úgyhogy mi még egész vasárnap délután kopogtattunk. Hogy azt láttuk, hogy ezt nem csak mi csináljuk ebben a kerületben, hanem a Fidesz is, csak ugye az az óriási nagy különbség, hogy a Fidesz a Kubatov listával sétálgatott a kerületben, ők is nagyon sokan voltak, láttuk, hogy mennek a listán és pipálják a lakókat, mi pedig nem, semmilyen lista alapján nem mentünk, hanem megpróbáltuk azokat a szavazóköröket megtalálni, ahol még potenciálisan vannak választóink, és tényleg végigkopogtattuk az összes ajtót, tehát hogy nem embereket személyesen mondtuk azt, hogy te még Béla bácsi nem mentél el szavazni, hanem beletettük azt a munkát, hogy minden ajtón bekopogunk, és mindenkit potenciális választónak tekintünk, és megpróbáljuk rávenni, hogy menjen el szavazni. Sok-sok ezer plakát ment ki, és ha leszették, akkor újra kimentünk, és ha leszették, akkor újra kimentünk, és hogyha valami félig le volt szakítva, akkor azt újra felraktuk. Tehát, hogy ilyen nagyon ilyen aprólékos munka, mert ez is a közvetlen elérés, tehát hogy lássák az András arcát. És amit még fontosnak tartok ilyen újításnak, az a választásfigyelés, amit pedig az utolsó napon, illetve az utolsó héten csináltunk, ami pedig a szavazatvásárlás elleni fellépés, mert hogy tudjuk, hogy ebben a kerületben a Fidesznek az egyik fontos eszköze arra, hogy megnyeri a választásokat, az az, hogy embereknek pénzt ad a szavazatukért, különböző közvetítőkön és romanokon keresztül, és mi ezt a hálózatot megpróbáltuk feltérképezni, megérteni, és nagyon egyszerű aktivista módszerekkel, tehát hogy semmi speciális dolog nem volt benne, kiálltunk azokra a helyekre, meg terekre, meg házakhoz, ahol azt gondoltuk, hogy ezek a dolgok történnek, és megpróbáltuk a jelenlétünkkel zavarni, akadályozni azt, hogy ez a szavazatvásárlás történjen. A mi kedves aktivistáink táblákkal álltak, amire az volt ráírva, hogy a szavazatvásárlás bűncselekmény, és semmi más nem csináltak, csak álltak ezeken a helyeken, és ha mondjuk láttak mozgást, hogy ezek az emberek, akik vásárolják a szavazatot, mozogtak, akkor ők is mozogtak velük. Tehát, hogy
Szóval, hogy nem fizikailag blokkolták, vagy nem a testükkel blokkolták. Nem tudom, én azt gondolom, hogy ez a 269 szavazat, ez mindenből jött össze. Illetve azért az nagyon fontos, hogy ezért ez az egész azért valósulhatott meg, mert egy ember volt egy ember ellen, tehát hogy Sára Botonnak egy kihívója volt Pikó András, és ami szerintem még nagyon fontos, hogy voltak ám itt más kamujelöltek is, de én nagyon büszke vagyok a józsefvárosiakra, mert nem dőltek be nekik. Tehát, hogy a kamu polgármesterjelöltek és a kamu egyéni jelöltek, azok lényegében nem kaptak szavazatot. Tehát, hogy nem lehetett hülyét csinálni a józsefvárosiakból, pontosan tudták, hogy ez egy elleni verseny. Az történt, hogy a civilek vezettek, a pártok asszisztáltak, ami egyébként szerintem egy nagyon menő dolog, de mondjuk a minőségileg más az lett volna, hogyha tényleg együttműködésben tud a civil és a pártszféra együtt dolgozni, ehhez nem tudtunk eljutni, de szerintem benne volt a potenciál. Önmagában az, hogy összefogás történt, az egy iszonyatosan nagy dolog, és nagyon büszke vagyok rá, hogy történt, és nyilván ezek a rossz megegyezések, ezek ebből fakadnak, hogy az embereknek fontosabb volt az, hogy megegyezés legyen, hogy összefogás legyen, mint az, hogy minden részletében hogy mondjam, büszkék lehessünk rá. De azért most, hogy egyszer már ezt meg tudtuk csinálni, hogy van összefogás, most akkor lehet, hogy el lehet kezdeni minőségi követelményeket támasztani az összefogás irányába. Tehát én az egész kampányát azt gondoltam, hogy ha a magyar demokratikus politikának van valamilyen megújulási lehetősége, akkor az tényleg kizárólag az, hogy civil szervezetek, teljesen sima, átlagos állampolgárok elkezdenek politizálni, mert hogy itt az látszódott, tehát hogy ez egy ilyen szeretetforradalom, ami itt történt, és hogy nem csak az emberek egymás iránti szeretete, hanem a politika iránti szeretete az ilyen teljesen forradalmi volt itt, és hogy egy olyan fajta politizálást láttam, amit én nem érzékelek, hogy mondjuk a pártos körökben, vagy az ilyen nagyon mainstream körökben mennének. Úgyhogy persze, véletlenül engedtek be minket, de most már benn vagyunk, és hogy szerintem az a dolgunk, hogy modellt mutassunk meg, hogy átalakítsuk a létező pártoknak a működését, meg a létező civil szervezeteknek is egyébként.